Nyírjákó egy 840 fős kis település, Nyíregyházától 38 kilométerre a Baktalóránt házi járásban. Jákó neve egy 1282-es határjáró oklevélben már előfordul. A község és neve valószínűleg a Jákai családtól származhat, mely nagy kiterjedésű birtokokkal rendelkezett a vármegyében. A Jákó név rokonságban áll a Ják település névvel, ez pedig a Jakab személynév becéző elvonása. 1772-ben 21 jobbágy család élt itt, majd 1930-ban 1028 a lélekszám. A falu lakói mindig is mezőgazdaságból éltek, erre utal címerében a katona, aki 3 búzakalászt tart a kezében. A kommunizmus idején termelőszövetkezet létesült, mely ma üresen áll. A határban található még egy szőlőkertekre keresztelt terület, ahol a falu gyümölcsös kertjei és a szőlőgazdák birtokai feküdtek. Napjainkban nagy részét már telepített akácerdők birtokolják, a régi szőlőkerteket már senki sem gondozza. A településen könyvtár, óvoda, bölcsőde és általános iskola is található. Kulturális értéket jelent a temetőben lévő emlékmű, mely az első és második világháborúban életüket vesztett nyírjákói lakosok neveit viseli. A másik a polgármesteri hivatal előtti térképfal, amit Trianon emlékére avattak fel 2022-ben. Természeti kincsekben is gazdag ez a környék, mivel nagy része természetvédelmi terület, beleértve a horgásztavakat is. A Daru-rét nevű terület is beletartozik ebbe. De nem csak természetvédelmi területekből, hanem anekdotákból is akad elég. A pecsenyesütőről az a történet kering, melyben egy betyár, Fenyves Andris ellopott egy disznót, és ott sütötte meg. Pecsenyesütés közben azonban rajta kapták, és nagyon megverték. Fenyves Andris szégyenében kivándorolt Amerikába. A Lyukas-hegyről pedig azt tartja a néphagyomány, hogy a tatárok várnak használták, s onnan indultak pusztítani a vidéket. A településen 2 templom található, ám egy zsidó imaház is volt a községben. Napjainkra már csak egy halom marad belőle. A felekezet lepusztult temetője mindmáig fennmaradt. A falu főutcáján található eklektikus stílusú református templom nem festett mindig így. Elődje egy 1640-ben épült fatemplom volt. Az építmény az idő múlásával kicsinyek bizonyult, átalakítása 1791-ben fejeződött be. Tornya nincsen, ám ezt harangláb helyettesíti. A késő barokk római katolikus templomot 1823-ban kezdték építeni a hívek adományából. Helyén sárfalú kápolna helyezkedett el. A főoltárkép Jakobei Károly alkotása, és a templom védőszentjét, Nepomuki Szent Jánost ábrázolja. A római katolikus templom tornyában 3 harang lakik. A kis és középharang Szlezák László kezemunkáját dicséri. A délidőben megszólaló nagy harangot Zeltenhofer Frigyes fiai öntötték Sopronban, a császári és magyar királyi harangöntödében 1900-ban.